Sasszélépés az ejtéshez a hálónál. Ennél a feladatnál a háló egy kissé lejjebb engedhető, vagy akár le is vehető, ha kiskorú játékosok edzenek. Ha szükséges, akár több játékos is elfér egy pályán. Az ütős játékosnak a kilépés helyes technikájára kell koncentrálnia, a segítőnek pedig figyelnie kell arra, hogy el tudja kapni a visszaütött labdát. A gyakorlat a fonák oldalon indul, majd áttérnek a tenyeresre, ha pedig ez már jól megy, akkor felváltva történhet az ütés mindkét oldalon.